Na, akkor itt van a második videó, ami az első pálya újrapróbálása, mert elsőre nem jött össze. Remélem sok ilyen nem lesz, mert kb. Egy élet lesz, mire ezeket én fölrakom utána. Na akkor, Danci? Dana? Olyat Igen? kéne, hogy akkor tudod mit csinálsz? Én Gábor tudom. megmutatja, hogy akkor te kiraksz valahova egy falat. Én tudom. Igen. Most Én- már kész a második, vagy meg kell csinálni a Van második. még egy szabad láb, ezt fölnyissam? Az az enyém, majd mindjárt, mert nekem még nincs manám. Jó, És akkor kirakok mögé egy fegyót. a Danci második védelem az már meg tudod idézni, nem? Hetest. Igen. Na akkor... Én vagyok abból egyedül dob még csak ide. kettes. Hetesből dobj egyet ide. Jó, itt van még sem. De hogyha Ricsi odaáll, akkor nem tud kirakni. Ricsi, menj onnan. Le PvP-zünk. Valahogy úgy oda, úgy, ja. Na, ez majd vissza is löki meg sebzéseket, úgyhogy ez jó lesz. Nagyon erősebb. Később majd ez mögé raksz még ballisztákat. És akkor most olyan kéne, ami azt védi, hogy egyelőre fal, és akkor Amúgy mögé fegyó. mindkét feljáróra egy olyan visszalökés, ez úgy tökéletes lenne szerintem. Hát ha lenne annyi van, akkor én is elhiszem. Meg, hát jó, kinek kell van, én dobok. Jó, bankmanát ne izé már. Vagy Nem én- bankmanál fél rendeset, ami nálam van. Jó, mondjuk nálam is van 40, most ezt még nem kell kirakni. De most a bankmonálban én raktam be, az most az Azt mi? ne rakjál be, Azt nem fölösleges. tudod elhasználni játék közben, azt a tavernbe tudod használni, abból veszel cuccokat. Igen, és neked játék közben jobban kell, mint tavernben, mert úgyis játék közben esnek a jó cuccok, megvenni annyira nem tudod, vagyis tudsz, csak nagyon random Hát, jönnek. szóval Lanci, hogyha majd lesz izéd, akkor majd ide raksz még egy ugyanolyat. Norbi az mögé fog majd izéket rakni. Magic towereket. Ti meg szlovoljátok őket ezzel. Ricsi meg én meg lövöldözünk. Hát, Szóval te akkor én inkább most úgy kardozás. leszek, vagy menjek át oda? És mikor te lesz mondanám, akkor jöjjek úgy ide. Menj át oda, és akkor Ja. kardozzá még az elején magadnak manát, de utána majd ide kell, akkor egy olyan fagyó. De indítsd el, vagy most ha vagy 15 másodpercet, hogy akarsz. Pont annyi lenne, mire odaérsz a kristályhoz. Mert ez a szár lassú. Én most már kivárom. Vagy egy hero speedet. Venni nem lehet, te Gábor. Ne csapd be szegény gyereket. Akkor szint lépjél hero speedet. De tudod, Danci ott még nem sebzel, úgyhogy csak észre. Légy adjatok már, csak egy pár leheletnyi XP-t, ameddig izét, szintet lépjek már. Legalább falon majd legyen már. De hol helyett ott van Dancinak a izéjei. Jó, hogy akkor így valami megfordult másik a adjatok bente. már, komolyan semmit nem öltem még meg szinte. Nem tudom, megfordult a fejedbe, hogy igazából azért vagyunk négyen, hogy ami te falad az egy szar, azt kipótolja a Dancinak a izéje. Na akkor Danci ide, hogyha kiraksz egy ilyen forgós akármit, akkor ezt nem hiszem, hogy kell 6 XP. Ide rakjuk olyan forgós akármit? Aha. Ja, meg Norbi, ide dobja a izéket. Milyen Ott. izéket? 13 rohadt manám van. Ott egy varázslóbot, az kell. Amúgy itt vannak a pládák, Író level, így aha. itt fel a tiédet, aztán ott a manád. De miért a legmesszebbi manáért rohangáljak én? Ricsi kinyitja nekem, azt hittem. Ricsi Dobja, bedobta volna. dobja oda egy tornyot vagy kettőt. És ezt mivel bírom instantbe felszedni magamra? F-fel. F. Ha F-fel nem akarja fölvenni, akkor meg... Na, mindjárt mondom, várjál. Ott van fölötte piros a Requires Hero level 4. Ja? És akkor azért nem bírod. De hogyha rajtad már van sisak, akkor utána mellette még írni fogja izédet. Tévről, amikor hallgatom. Mondjuk kíváncsi leszek most így a range az mennyire lesz és hogy átlő a Danci cumói fölött. Hát átfog már, mint még túl Tibbe is írja, hogy izébe. Tibbe is írja, hogy defenszek azok átlőnek egymáson, szóltak mindegy, hogy hány Ja nem van. azt mondom, de hogy range-re érted, mert hogy a Daniel megállítja őket ott. Tudja, hogy át. Hát nem biztos, mert régen lőtt ennyit mikor izét. Jó, ne agonizálj rajta. Fú, Már csak bravo. el kéne indítani, Lanci. Megint én?
Még mindig te. Minden négyünknek el kell indítani bal felső sarokba, ott látta a pipát. Igen, csak... Ja, már mindig rajta múlik. És pancakatlan. Na úgy cruisert elősz oda, enyém itt ez a kicsi farm, ez az enyém. Ez itt mi ez a poison? Ez valami trap? Igen. Aha. Hunternek. Ott azokat megállnak. Még mindig kell 2 XP, csak úgy mondom. Nem. Egyébként mit szólnátok, hogyha azért hagynánk, hogy a védelmek is dolgozzanak valamit, és nem pedig az ajtóba bekempelnénk őket? Hidd el, lesz olyan majd mindjárt, hogy a védelmek is dolgoznak, ne Ja, aggódj meg ezen. ide föl kéne majd rakni valamit, meg a túloldalra is. Szóval ugye óvatosan majd ezekkel, defense unitokkal az úgy fájni fog. Hát főleg a tieitekkel, mert most az enyémekkel megyünk valamire csak. Hát jó, figyelj, én elektromos Ide az ajtóban nem lehet már rögtön izét rakni? az ajtóban nem. Az ajtóban ne rakj semmit, mert ott még a balillába vannak, aztán az kb. Semmit nem ér. Viszont Danci, gyere ide. Nem lehet ide fejleszteni. Ide fölrakj. Ide pontosan. Egy izét. Hova? Ide, ahol kiabáltam, ide rakj egy olyan forgósat. Ez jó. Úgy tökéletes. Na, kicsaptad a Skype-ot. Senki nem csapta. Ricsi áll egy helybe. Szerintem elment a net, vagy nem tudom. Történt vele valami. Hát kirögjük, nélkül úgysem megy. De hogy nem? Na, Kevesebb ellenség. Jobban megy, mint kéne. Örülnek, legalább lesz farmunk. Nem mi van akkor, hogyha közvetlen az ajtóba rakom? ne rakd az ajtóba, mert ott hiába, ott Amúgy igen, az ajtóban nem. megnézed a jobb felső sarokban, ott van egy defense unit, és akkor hogy maximum 60 defense unitot rakhatunk ki. És hogyha ilyen hülye helyekre elnyomod, holott alapból nem tudjuk idefelni őket. És tényleg nagyon egy helybe áll, basszus. A követ, vagyis a túloldalra is kéne rakni valamit Danci. Még egy olyan azért? Akárja. Még egy olyan izét, mert vágod, hogy jönni fog 3 ilyen Olyan szar. helyre, ahol szorul már, mint ahol nem nagyon férnek el mellett, oda rakni. Nézd csak itt ilyen keskenyre, ezek szerintem direkt Az azért ott még közel van. Szerintem akkor inkább Nincs. ide. Aha, kilépett a Ricsi. Aha, ja, lement. Ott vagy, de még jobban ide, elfelé, még jobban ide a szar felé, hogy ne férjenek Helyes. el mellette. Állj el onnan, jobb, nyomsz egy jobb klikket, és úgy oda. De így középen, nem? Aha, úgy. Hát jó van, 3-an, így most fölfogta a játék, hogy 3-an vagyunk, és kevesebbet fog tolni. De a Ricsi majd csatlakozik, valaki írjon már majd a Ricsinek, hogy csatlakozzon újra. Gábor, te mit csinálsz? Én várakozok arra, hogy elindítsuk. Hát akkor indulj. Csak azt hittem, Oké. már téged is kidobott, nem mondom, se hang, se játékos. Ja, meggondolod. Aha, nézd meg, Ilyen levette. sprint nincs. Így már levette, az előbb itt 3 izé jött volna, Van ez, ma? ez a 3 ilyen zöld szutyok Aha. jött volna, most meg már csak 2. Shift a map, mondtam. Legelején azzal kezdtem, hogy shift a map. Akkor Danci, te ott lent töld őket, én meg átsz a 3-at itt fenn elintézem. Megpróbálod, maradjunk annyiba. És csak 2. És Istenem, itt lővön fönt, és elindul lefelé, hátulról védelmeim felé. Gyere már, te hülye, erre gyere. Ugorj. És hátulról öli a védelmeimet, ezt nem hiszem el. Ekkora bőszmeséget. Hát de nem az, de miért csinálj ilyen full értelmes dolgokat, basszus. Danci, itt egy kard, na és akkor fogod, és akkor, hogyha megnyomod a 4-est, akkor meg ki tudod healelni a defense unitokat. Ki akar 2 ládát kapni?
Hát én gondolom. Ez is rosszabb. De miért? Nem gondolod, hogy majd az első pályán kidobja neked a legjobb fagyót? Itt van 50%. Nem is rosszabb. Ugyanolyan cuccoskák vannak rajta. Igen, kicsit értelmetlenül pontozza, vagyis mutatja. Norbi, az kő? Nem kő. Nem. Jó, már nekem is semmi bizony nincs. Értem. Nincsen ruhácskád. Nem fuss a ruhácskára. Ez jó beraktam. Kabátka. Meleg kabátka. Ugye Norbi? Van kedved mesélni ezekről? Nincs. Jó előbb. Mi hazudsz? És most hol rakja? Majd kiderül. Ja. Ja, amúgy menet közben is lehet ilyen szarokat építeni, csak Tudom. annyit lassabban. Summoned by Roy. Bzzzt. Itt megrázott. Már csak Lesz ugye tegnyi kristályunk. És az azért jó, mert... Mert lesz ugye tegnyi kristályunk. Ja, értem már. Minden világos? Istenem, elmennek, mind a ketten elmennek. Rád. hátba támadják a védelmet. És ide kéne egy kis offenzív fel. Tudod mit, te rohadék? El fog téged ütni. Ha, az már semmi. Az utolsó kis nem van aztán. Gábor, itt van neked egy zöld. Nagy húsága. Jó cucc, sokkal jobbnak írja. Ez közben 4 kevesebbet sebezés, semmi bónusz nem az, úgyhogy... Ennyi a pont. Na jó, ezt meg kéne oldani. Danci, megteszel nekem valamit? Mit? Azt kéne, hogy ide rakosgatsz valamit, amitől nem bír mögé jönni. Onnan föntről. Nem. Onnan. Mert itt aztán mindig mögé jönnek. Elég szerintem tudok csinálni. Nem értek. Van. Meg akkor merről is? Amarról nem kell? Kesztyűcske. Sisakocska. Szakendőcske. Na azért tecske. Loptam. Mi van még egy sisakocska. Az enyém, azt lopom. Azt is közben. Jó, hogy most már nem szólok bele ezeknek a sorsába. Által végig jönnek itt a folyosón. Hol? 198 enemium, az előbb 260 Hogy valami. az ajtóinkban ne rakják az ötlet. Ne, az ajtóban ne. Az ajtóban soha ne rakj. Keresd meg a legszűkebb helyet, ahol bizony legkevesebb védelmet. Stratégiailag fontos pontokat. Amúgy igen. Szóval olyan helyeket keres, ahol azért sok védelmet tudsz egy helyre beszólítani, ezt nem kell nagyon széthúzni, amit tudom, még mondjuk itt is egyet kell berakni már mindkét oldalról van, meg mit tudom én, ez meg véd. Érted, miről beszélek? Kész vagy, akkor indítsd. Na srácok, kíváncsiak, ennek mi lesz a vége? Ott nem tényleg. A föntieket nem lövöm, mert oda van fal, meg izé kirakva. Azt nem megjelenzett mi? Fú, ez se Assassin's